Erők gyerekek! Zsontkötélpálya, Santa Lucia! Ez elég! Itt kellene lennetek, srácok! Kurva jó! Ja! Szuper volt, srácok! Hát ez kemény! Ciao! Bye bye! Csúszunk, újabb csúszás! Ez az! Oh yeah! Gyerekek, komfortzóna! Sehol! Sziasztok, fiúk! Eljöttünk Szent Kicsre, drótkötélpálya csúszás. Kicsit sétálunk itt az erdőben a következő célig. Itt van mögöttem az Andris. Hello, sziasztok! A Bognár Attila is itt van. Hello! Úgyhogy, fú gyerekek, ez nagyon komoly volt. 150 méterről indultunk el, becsúsztunk. Nagy mélység, tenger, erdő fölött. Ezt mindenkinek ki kellene próbálni, ajánlom. Úgyhogy ilyenkor van az, hogy ez nem csak egy üzlet, hanem egy utazási és életstílus klub is. Itt kell lennetek. Ciao, ciao. Újabb csúszás. Erő gyerekek! Thank you. Szuper van. Igaz, Andi?